Benedek Marcell vagyok, 25 éves, Ferencváros szurkoló és férfi fodrász. Szerintem nagyon sok velem hasonló fodrásznak, Borbélynak ott indult a karrierje, hogy fiatalon elkezdte a haverok haját vágni. Ez nálam is így volt, ilyen 15-16 évesen kitaláltuk haverokkal, hogy akkor vágjuk le egymás haját, és mivel nálam a családban volt egy fodrász, édesanyám révén, ezért én hazamentem, kölcsönkértem a használt gépet, ollót, és akkor jelentkeztem ott a többiek körében, hogy akkor én vállalom a hajvágást. Természetesen nálam az nem volt opció, hogy mások levágják az én hajamat, mert én arra elég kényes voltam. Ment egy ideig, gimnáziumi évek alatt, hogy én hajat vágtam. Opció volt az, hogy egyetemre megyek, vagy fodrász leszek. És hát fölvettek egyetemre, úgyhogy azt kezdtem el először, és egy év után éreztem, hogy az nem lesz teljesen az én pályám, de akkor még nem tudtam teljesen eldönteni, hogy én mit is szeretnék. Jelentkeztem egy OK és iskolába, és ott egyetemmel párhuzamosan elvégeztem a szakmát. És talán az utolsó szemeszter volt az, amikor volt időm mellette dolgozni, és akkor jelentkeztem egy budapesti barbershopba, és ott kezdtem el így dolgozni és építgetni a vendégkörömet. Saját szalont menedzselni jóval több felelősséggel jár, mint mondjuk alkalmazottként vagy székbérlőként dolgozni valahol, hiszen ott tényleg csak saját magadért felelsz, míg szalontulajdonosként az egész szalont rólad ítélik meg. Folyamatos fejlődésben igazából legnagyobb hatással saját magamra vagyok talán. Mindig látom a korábbi munkáimat, vissza szoktam nézegetni, és mindig látom, hogy mit lehetne azokon javítani, és szeretnék egyre jobbat. Nyilván nagyon nagy motiváció számomra a körülöttem dolgozók, leginkább az itthoni borbélyok, akikkel szerencsére jó viszonyt ápolok. Látom az ő munkásságukat, és szerintem itthon ez egy tök jó dolog, hogy egy jó barber community alakult ki, és egymást tudjuk húzni, és így egyre magasabb szintre emelni az itteni fodrászatot. A fodrászoknak azt tudom javasolni, hogy sose elégedjenek meg azzal, amiük van. Sose ragadjanak le egy adott szinten, hiszen az mindig egy langyos víz lesz. Ami így szerintem az életben is, és erre a szakmára is teljesen igaz, hogy mindig ki kell mozdulni kicsit komfortzónán kívülre. Csak az visz előre, más nem. Az én stílusom abszolút egy ilyen szalonbarát és teljesen naturális vonal, amit én képviselek. Számomra nagyon fontos az, hogy igényt elégítsek ki a hétköznapi munkám során, és a kurzusaimban is ezt próbálom átadni, hogy olyan hajvágásokat, modellhez passzoló, illetve vendéghez passzoló hajvágásokat mutassak be, miket tényleg a hétköznapokban is lehet alkalmazni. Az én kurzusomban szeretném megmutatni nektek azt, hogy hogyan találd meg minden vendégednek a megfelelő stílust, és azt hogyan hajtsd végre hatékonyan. Benedek Marcell vagyok, és ez itt az én LEARS kurzusom.